Mutasd meg, hogy nem csak jó elemző vagy, de szép érzéked is van. Készíts elképesztő diagramokat pár kattintással. A Gyógyszerész Kft. Ábrázolni szeretné a tervezett és tényleges bevétel értékét 3 gyógyszer esetében havi bontásban. A tervezett értékeket vonallal, a ténylegeseket pedig oszlopokkal. Minden gyógyszert külön színnel kell megjeleníteni. Szeretné gyógyszerenként külön-külön, de egyben is látni az értékeket. Belekattintok az egyik adatcellába, majd táblázatként formázom, így az újabb gyógyszeradatokat is automatikusan ábrázolni fogja. Kiválasztok egy szép színt, és oké. Elnevezem a táblázatot. Terv.tény. Jobban érthető a diagram, ha millió forintban vannak kijelezve az értékek. Ehhez stílust készítek. Csak a számformátumot fogja meghatározni, ezért a többi pipát kiveszem. Kijelölöm a tartományt, és hozzárendelem a stílust. Most már értelmezhetőbbek az adatok. Fontos, hogy csak egy cellája legyen kijelölve a táblázatnak, így az egész táblázat lesz a diagram alapja. Először egy oszlopdiagramot választok. Úgy gondoltam, hogy a vízszintes tengelyen legyenek a hónapok, ezért a sorokat, oszlopokat felcserélem. A tervezett adatsorokat kijelölöm, és vonalként formázom. Áthelyezem a diagramot. Kicsit átisméreteztem. Jöjjön a design. Ez a tablettaszerű hatás jobban illik a témához. Beállítom a színeket. Első gyógyszer narancssárga. A második zöld. A harmadik pedig piros. A vonalak is legyenek egy kicsit érdekesebben megjelenítve. Árnyékolást kérek, és nagyobb vastagságot. Megjelenítem a tényleges értékek maximumát. Az értékeket pedig félkövérre veszem. A rácsvonalak túl erősek, dupla kattintás, és már is módosítjuk. Lássuk termékenként a terv és tényadatokat. Kíváncsi vagyok arra, hogy várhatóan hogyan alakul a pirazinamitból származó bevétel egy fél év múlva. Kérek egy trendvonalat előrejelzéssel. Ha minden jól megy, fél év múlva elérjük a 90 millió forintot. Ha már nem kell, a Dell-lel kitörölhetjük a trendvonalat.